strandon a Aha, csak a kettő. Jaj. Nem baj. Hogy essen. Sziasztok, manók! Hát, sziasztok! Te Oli baba. Te nem? Másszál bele, Olika. Oli, Csak vízit már inni. délelőtt videcke, másszál bele. Másszál bele. Tessék? Már délelőtt volt benne? De nem volt benne víz, csak egy kis. Igen. Jött ment benne. Keresztül kassuk össze-visszamászott. Sziasztok! Ponci. Mi van, Popsi Manó? Na, dugd be gyorsan! Ráütsz? Anya belemegy a balagamba! Még jobban ficánkolni fog! De hogy te pont azt mondod, hogy még kisebb, nem enged el. Na, hajrá! Gyere te is pancsizni. Belerakjam? Belerakhatod? Gyere, öcsi sajt. Gyere csak.